Szevasztok, sok szeretettel üdvözlök mindenkit, képzeljétek el, hogy ma valaki gyerekkori álmát fogjuk teljesíteni, úgyhogy nagyon figyeljetek, és gyertek velem! Szia, bevásárlásból jössz? Szia! Ja, bocsánat. Igen, éppen a boltból jövök. Sikerült minden megvenni? Minden ott van a kosárban? Mindent beszereztem. Képzeld el, hogy ma vágyakat teljesítünk, és megkérdezzük az embereket, hogy mi a legféltettebb titkuk, vágyuk, amit nagyon szívesen teljesítenének, de még soha nem tudták kipróbálni azt. Lehet, hogy hülyének nézel, de hát egy görkori diszkó. Görkori diszkó, erre tényleg nem számítottam, de ez egy nagyon-nagyon menő program. Hát akkor én azt mondom, hogy nyomjuk, nem? Jó. Na akkor legyen energiád a görkorihoz, kóstolj meg egy ilyen kis falatkát. Gyere Rozi, bátran, parancsolj, tiéd a terep. Gyere beljebb, nyugodtan, gyere, ez a tiéd. Honnan jött a görkorizás az életedben, mint olyan, vagy az ötlete annak? Hát egy iskolai kiránduláson voltunk Nyugat-Németországba, és én ott láttam egy görkoris bulit, és nagyon tetszett.